És lehet-e azt vállalni, hogy 2027 végére a jelenlegi akár 6-7 éves várakozás maximum 6 hónap legyen Magyarországon? Lehet vagy nem? Én úgy gondolom, reálisan meg lehet csinálni. Mind a kettőt? Mind a kettőt. Legyen így. Akkor számoljuk is ki, hogyan tudja a Tisza párt 7 évről 6 hónapra lecsökkenteni a kórházi várakozási idők számát, és hogy egyáltalán lehetséges ez. Ma Magyarországon kb. 15.200 esetben regisztrált a paciens TF-protézisre, és jelenleg kb. 300 olyan ortopéd sebész van, amelyik át tud látni egy ilyenfajta műtétet. Ezek az orvosok eddig átlagosan 8000 pacienst tudtak ellátni egy év alatt, ami egy egyszerű számolással megadja, hogy fejenként 26,6 pacienst láttak el egy év alatt, ami egy nagyon alacsony szám. Míg a párt elmondás alapján ezt másfél év alatt szeretnénk végrehajtani, ahhoz a szükséges műtétek számát évente 8000-ről 18 000-re kell növelniük, ami azt jelenti, hogy kb. Sebészenként 60 darab műtétet kell elvégezni évente. Ez aztán nem annyira elérhetetlen, hiszen más országokban 65 és 120 műtét per sebész átlaggal dolgoznak az orvosok, tehát a műtétek számának növelésével, a paciensek megfelelő elosztásával, és újabb ortopéd orvosok bevonásával lehetséges.